Namaste, sziasztok! Kezdjük el akkor a bemelegítést. Nyere a szőnyeged egyik végébe, hogyha nincs otthon jogaszőnyeget, otthon jogázol, akkor egy olyan területet válasz, ahol van előtte tér, hogy előre tudj sétálni egy kicsit, mert most lábújhegyre fogunk állni, belégzésre emelkedj lábújhegyre, karokat hozd fel magas tartásba, hajlítsd a könyököket úgy, mintha egy nagy labdát fognál, és szépen lassan, kontrolláltan kezdj el előre sétálni a szőnyegeden, tekinted, előre nézzen, arra figyelj, hogy a köldök legyen behúzva és felhúzva, kicsit billensd a medencét, és úgy sétálj most vissza, hátrafelé, lassan, ne siess, próbáld minden lépésedet kontrollálni. Lassan érkezd meg a szőnyeged másik végébe, állj meg egy pillanatra, tartsd meg, és indulj el még egyszer. Figyelj arra, hogy a vállakat ne húzd fel a füledhez, a has legyen behúzott és megtartott, állj meg a szőnyeg végén, tartsd meg egy pillanatig, majd sétálj vissza szépen, lassan, kontrollálva minden lépésedet. Karokra figyelj, ne jöjjön előre a könyök, hátul legyen. Állj meg, tartsd meg egy pillanatra, és engedd le a lábad. Nyisd egy maximum csípőszéles terpeszt, és rakhatod csípőre a kezed, vagy maradhat itt combod mellett is a karod. A lábfej, külső láb elén kezdj el előre gördülni, majd a belső lábélen hátrafelé. Keresd meg azt a terpeszszélességet, amiben neked ezt könnyű megcsinálni, de ne legyen ilyen nagy terpesz, csak maximum csípőszéles. Tehát külső lábélen előrefelé, és a belső lábélen hátrafelé gördülj. Külső lábél előrefelé, belső lábél hátrafelé. Még egyszer, és utána megcseréljük az irányt. Most a belső lábélen gördülj előre, és a külső lábélen hátra, belső lábélen gördülj előre, és a külső lábélen hátra. Még egyszer, előre, majd hátra. Jó, állj meg, a kezeket tedd a combodra, és kilégzésre csúsztasd le a tenyereket a combodon, és púposíts, domboríts. Lapockákat érezd, ahogy széthúzódnak, ahogy távolodnak egymástól. Belégzésre pedig húzd fel a kezeket végig a combokon, lapockákat egymás felé közelíts, és homoríts. Domboríts. Belégzésre, homoríts. Kilégzésre, domboríts. Belégzésre, homoríts, lapockákra figyelj, vidd hátra ilyenkor jól a vállakat, nyisd a mellkast, és domborítás le. Most tartsd meg itt egy kicsit, jól húzd szét a lapockákat, legyen benne fókusz, ahogy ezt csinálod, ne csak így tartsd a lapockát, hanem húzd szét. Belégzésre gyere föl, homoríts, és közelíts a lapockákkal. Tartsd meg egy picit. Nagyon jó. Gyere vissza középre. Emeld föl a karokat magas tartásba. Kulcsold össze az ujjakat, és fordíts kifelé. Majd belégzésre homoríts hátra, vidd hátra, amennyire tudod a karokat, úgy, hogy nyújtva legyenek. És kilégzésre hozd előre, és domboríts végig a lapockád, minden csikolyáját mozgasd meg, és a farokcsonttól induljon a mozdulat. És domboríts. Belégzés, homoríts, hozd fel a karokat hátra, kilégzés, domboríts, vidd előre a karokat. Még egyet. Belégzés, és tartsd meg egy kicsit,
Amennyire tudod, vidd hátra a karokat, de úgy, hogy egyenesek maradjanak a könyökök. Majd kilégzésre. Hozd előre, domboríts és tartsd meg. Jó, engedd le a karokat, egyenesed ki. Következő gyakorlat, emeld fel a oldalsó tartásba a két kart. A jobb karodat hozd a bal válladhoz, és a bal karodat pedig hozd fel a jobb lapockádhoz, és mindezt közben fordulj el a derekaddal. Ez nem bonyolult, csak elmondani nehezebb. Így végezd el ezt a gyakorlatot. És most lehet egy kicsit dinamikusabban fordítsd a derekad. Így. És a következőnél ugyanúgy a jobb kezedet hozd a bal lapockádhoz, a bal kezedet pedig hozd a derekadhoz, és most ne nyújtsd majd ki a kezeket, csak egyszerűen cseréld meg. A bal kéz a jobb vállhoz. Így. És most legyen ez dinamikus. Egy kicsit gyorsíts fel, közben a tekintet előre nézzen, köldök legyen behúzva és felfelé húzva. Nagyon jól, fordulj vissza. Emeld fel újra oldalsó középtartásban a kezeket, az egyik, a jobb karodat fordítsd úgy, hogy a tenyered felfelé álljon, a bal tenyered lefelé, és minden mozdulatra fordítsd meg, cseréld meg az ellenkező kéz tenyere nézzen lefelé, miközben a válladat is mozgatod. Így. Ügyes vagy. Akár a fejedet is elfordíthatod, bár aztól egy kicsit elszédülhetsz. Na, még kettőt. Jó, engedd le a karokat. Tedd a kezeket a válladra. Kezdj el körözni vállkörzést előre, úgy, hogy a könyökök összeérjenek, amikor elől vannak, és a lapockákkal ilyenkor távolíts, érezd, ahogy távolodnak egymástól, amikor hátra viszed, akkor pedig közelítsenek egymáshoz. No. Most egy kicsit lehet gyorsabban körözni, előre, majd hátra. Jó, bemelegítettük egy kicsit a kart. Ismét fűzd össze az ujjakat, emeld fel magas tartásba, és még egyszer domboríts egy kicsit, és homoríts. Domboríts, és homoríts. Domboríts, és homoríts. Jó, állj meg, és dőlj el jobb oldalra, belégzés középre, kilégzés bal oldal, legyenek egyenes a könyökök, a fülek mellett legyenek a karok, a válladat viszont ne húzd fel, a füled mellé engedd le, köldök legyen behúzva, megtartott a has, és kilégzés jobbra, belégzés közép, kilégzés jobbra, belégzés közép, kilégzés balra, és a következőleg, mikor jobb oldalon vagy, akkor tartsd meg egy kicsit, figyelj arra, hogy csípődet billesd egy kicsit, húzd be a hasadat, tartsd meg egy picit, a bal kezed legyen nyújtott, és a füled mellett a vállakat engedd le, gyere be középre, belégzés, majd kilégzéssel, dőlj el balra, szippantsd be a hasadat, engedd le a válladat, és gyere vissza középre, engedd le a karokat,
hozd előre, mellső középtartásba, egy kicsit az ujjakat is bemelegítjük, mint hogyha zongoráznál, de figyelj arra, hogy a hüvelykujjak is mozogjanak, és ez legyen jó gyors ez a mozgás. Nagyon jó. Most csukd össze az öklödet úgy, hogy most a hüvelykujj kint legyen, nyisd szét, a hüvelykujj bent legyen, nyisd ki, hüvelykujj kint, nyisd ki, hüvelykujj bent, és ezt most dinamikusan egymás után végezd el egy párszor. Egyszer kint, egyszer bent, egyszer kint, egyszer bent legyen a hüvelykujj. Nagyon jó. Most szorítsd ökörbe a kezed, kezdj el körözni a csuklóval jobbra, majd balra. Fűzd össze az ujjakat, és egy kicsit itt is görgesd a csuklót. Hullámozhatsz is egy kicsit egyik oldalra, majd másik oldalra. Ne gondolkozz rajta, mert akkor biztos nem fog sikerülni. Jó, engedd le a vállakat, engedd le a karokat. Kis szűk terpezben állj meg, és a fejedet billentsd előre. Nem kell teljesen odaszorítani a szedcsonthoz, csak finoman. Emeld fel, nem kell teljesen ütközésig hátra fordítani a fejedet, csak finoman az állal törekedj a plafon irányába. Kilégzés előre, belégzés hátra, kilégzés előre, belégzés hátra, kilégzés előre, belégzés hátra, majd döntsünk, belégzés és kilégzésre döntsd el jobbra a fejedet, belégzés közép, kilégzés balra, belégzés közép, kilégzés jobbra, belégzés közép, kilégzés balra, belégzés közép, kilégzés jobbra, és most tedd rá a kezedet a fejedre, ne nyomd le, csak a kezed súlyát helyezd rá a nyakizomra, ahogy ezzel is lazítjuk ezt a nyakizomrészt, ugye, ami ezt a csukjás izmot is lazított közben, ugye ez mindig nagyon sokszor ülőmunkánál, vagy stressz esetén ugye teljesen be tud állni, nagyon sokszor panaszkodtok erre, hogy ez mennyire fáj. Kicsit fordítsd el a fejedet jobbra, és nézd lefelé. Ezzel is megnyújtjuk ezt a stresszpontot. Majd gyere vissza középre, döntsd el a fejedet balra, helyezd rá a kezedet, ne nyomd le a kezedet, ne húzd le, csak a karod súlyát helyezd rá. Érezd, ahogy ez az oldal szépen lassan oldódik. Ugye ilyenkor a jobb karral lefelé törekszünk egész az új végekig, és így hozzuk létre a nyújtást. Fordítsd egy kicsit előre a fejedet. Szuper, hozd vissza középre, és most forgasd el jobbra, középre, balra, belégzés közép, kilégzés jobbra, belégzés közép, kilégzés jobbra, belégzés közép, kilégzés jobbra. Jól lemegyünk egy kicsit a talajra, ott fogjuk folytatni. Még egy picit a lábfejeket, a lábujjakat melegítjük, mert ugye lesz ebbe a jógasorozatban egy olyan rész, amikor lábujjegyre kell majd állni guggolásból. Támaszkodj meg hátul, egyenes legyen a derekad, hajlítsd be a térdeket, és kezdj el a lábujjakon előre sétálni, majd vissza teljesen, ameddig tudsz. A farizom irányába sétálj előre, és most a sarkadon sétálj vissza, lábujjon előre, sarkadon sétálj vissza, lábujjon előre, és most a lábujjon hátra, sarkadon előre. Most teljesen akár ki is nyújthatod a térded, sétálj vissza a sarkadon, sétálj előre a sarkadon, nyújtsd ki a térded, sétálj hátra a sarkadon,
egészen a farizomig, ameddig tudod. Gyere lábujjhegyre, sétálj előre, és nyújtsd a lábad, amennyire tudod, úgyhogy még a sarok ne érjen le. Majd sétálj vissza. Sétálj előre a lábujjadon, úgy, hogy addig, amíg a sarok nem ér le, figyelj arra, hogy a váll ne essen be, a hát legyen egyenes, a has legyen megtartott. Még egyszer sétálj előre a lábujjad, lábtalpon, ugye nem tudunk teljesen lábújra állni. Jól van, engedd le a lábad. Kicsit gördítsd ki egyszerre a két térdedet, jobb oldalra, ugye így vagyunk, és jobbra, próbáld meg letenni mind a két térdedet, majd balra, jobbra, balra, jobbra, és egyből vidd is balra, még egy utolsót jobbra, és akkor tartsd meg itt egy picit. Nem kell még nagyon feszíteni, mert ugye ez még csak bemelegítés, hozzád balra. Törekedj arra, hogy a válladat ne húzd fel a fülekhez, legyen egyenes a hát, és a hasadat húzd be. Jó, hozd vissza középre, gyere, helyezkedj el, 4 kézlábra, macskapózba, vagy Marjorie állásba. Úgy legyenek a lábak, hogy maximum csípőszéles terpezben. Hogyha hátra nézél, akkor, ha nem látod a lábszáradat, akkor vannak jó helyen a lábaid. Tehát, hogyha hátra nézel, és nem látod itt a két térdet között a lábfejeket, akkor jó helyen vannak a lábak. A karok, a vállak vonalában legyenek letéve, a csukló. Arra figyelj, hogy az ujjak minden ujj legyen nyitva, és a tenyérpárnán támaszkodj, hogy ne erőltesd a csuklódat. A hüvelykúj párna is legyen lent, és a könyökhajlatok egymás felé nézzenek. Közben szippantsd be a hasadat, és belégzésre domboríts, kilégzésre homoríts. A farokcsonttól induljon a mozdulat, és a fej legyen az utolsó, amelyik domborodik. Minden csikolyádat érezd, ahogy részt vesz ebben a gyakorlatban. Homoríts, és domboríts, figyelj a kezekre, az ujjak legyenek nyitva, a könyökhajlatok egymás felé nézzenek, a hasat szippants be, domboríts, homoríts. Még egy domborítás, és a következő domborításnál menj, told magad hátra, babapózba. A homorításnál pedig gyere előre, úgy, hogy tedd le az alkarodat, gyere előre, told magad előre, és amikor körülbelül a vállak a csukló vonalában vannak, akkor egyenesíts ki a karokat, és told is rögtön hátra magad domborításba, babapózba, tedd le az alkart, gyere előre homorításba, told fel magad, gyere babapózba, homorítva gyere előre, és domborítva menj hátra, homorítva gyere előre, még egy domborítás, hátra közben figyelj a lábak helyzetére is, és tartsd meg, állj meg itt középen. Következő, egy picit csavarjuk a törzset, támaszkodj a jobb kezedre, ugye az egész tenyéren támaszkodj, a ujjpárnákon és a hüvelykújpárnán is, a könyökhajlat befelé nézzen, és belégzésre emeld föl a másik kezed, amennyire tudod, kilégzésre pedig, mutatom így, hogy lássátok, hozd át a karod alatt a kart, és gyere vissza, emeld föl, kilégzésre hozd át, belégzésre emeld föl,
kilégzésre hozd át, még egy belégzés, és kilégzésre, tartsd meg itt lent, fel is hozhatod a karokat, a jobb kart magas tartásba, de hozhatod ide a füled mellé, maradhat így is, ahogy kényelmes most neked. Egy kicsit tartsd meg ezt a pózt. Majd a jobb kezedre támaszkodva told fel magad, megcsináljuk a másik oldalra is, te ne forogj, csak én fordulok. Most a bal kézen támaszkodj, megfigyelj a helyes lábtartásra, hasadat húzd be, a könyökhajlatok egymás felé nézzenek, jobb karral nyújtózzol felfelé, majd átdugod a bal kar alatt, nyújtózzol, kilégzéssel, lerakod a válladat is, lerakod arra, azonban a testsúly, kilégzés, belégzés, nyújtózol, kilégzés, és maradj lent, emeld fel a karodat magas tartásba, vagy hozd ide a füled mellé, vagy hagyd itt támaszkodva. A válladon legyen a súlyod, majd a bal kezedre támaszkodva nyomd fel magad, és told fel magad, lefelé néző kutya tartásban, nyújtsd ki a lábakat, egy kicsit járkálj, nyomd le egyik sarkat, másik sarkat, hajlítsd a térdeket, majd hozd a jobb lábadat be a két tenyeret közé, tedd le a bal térdedet, és a lábhátadat, lábfejhátát fektesd le a talajra, kezd el kicsit ringatni magad, nyújtsd előre és hátra csípőt. Egy picit gyere hátrébb, hogyha tudsz, akár teljesen ki is nyújthatod a lábad, de ilyenkor emeld fel a talajról a lábfejet és a sarkadon billenj meg. Még egyszer, gyere hátra. Most vidd ki a lábfejedet. Mutatom így. Tehát ugye itt vagyunk a két tenyér között. Hozd ide ki a kézfejed külső élére, és most erre ringatózz egy kicsit. Mutatom így is. Figyelj arra, hogy a hasad legyen behúzva, könyökhajlatok egymás felé nézzenek. Most hozd ide ki oldalra a lábadat, egészen oldalra, és így mozgasd meg egy kicsit a csípőt. Nagyon jó, és már biztos érzed, ahogy lazulnak a csípő izmai. Gyere vissza, macskapózba, és most a bal lábadat hozd előre, a két tenyeret közé, a jobb láb maradjon a talajon, a térd és a lábszár, a lábfej, és kezdd el hintáztatni a csípődet. Ilyenkor támaszkodhatsz is az ujjbegyekre is, vagy hogyha nem ér le a kezed, akkor, és van otthon jógatéglád, mondjuk akkor erre is támaszkodhatsz nyugodtan. Ha nincsen jógatéglád, akkor akár egy könyvet, vagy nem tudom, valami dobozra is rátámaszkodhatsz, de persze csak úgy, hogy biztonságos legyen. És akkor picit billents hátra, egészen emeld el a sarokig a talpat. Kezed segítségével támaszkodj meg, és úgy billensd előre-hátra. Jó, tedd le a tenyereket, a lábfejet, hozd ki a bal kezed, kis ujja mellé, kicsit kifelé álljon a talp, a sarok beljebb legyen, mint a kislábúj, és így kezd el lazítani
a csípőizmokat. Nagyon jó. Közben figyelj arra, hogy a köldök legyen behúzva és felfelé húzva, tenyereken, nyitott ujjal, és a tenyérpárnán támaszkodj, hozd ki ide oldalra a lábfejedet, és kezd el így is ringatni, a csípőt nyújtani. Nagyon jó, hozd vissza, hátra, macskapózba, és told fel magad ismét lefelé néző kutyába, mozgasd meg a lábakat. Egyik sarok fönt, másik lent, és ezt felváltva csináld, hajlítsd a térdeket, nyugodtan mozgasd hozzá a csípőt is. Lehet egyre dinamikusabb ez a mozgás. Majd nyújtsd a lábad, hajlítsd a térded egy picit lefelé, emeld a sarkad, hajlítsd a térded, figyelj a tenyerekre, hajlítsd a térded, tekinted a köldök irányába nézzen, a has legyen megtartott, és most újra felváltva ringasd a csípőd. Most tartsd meg, nyújtsd meg egy kicsit, ülőcsonttal fölfelé a plafon irányába törekedj, fejtetővel lefelé tekintet a köldök irányába, a vállakat húzd le a fülektől. Nagyon jó. Picit hajlítsd a térdeket, és kifelé rotálj velük, és kezdj el előrefelé sétálni, amennyire tudsz. Ha tudsz, le is guggolhatsz itt egy kicsit. Tartsd meg egy pillanatra, told fel magad ilyen félguggolásba, és sétálj vissza. Nyújtsd ki a lábad, tartsd meg, nyújtsd a hátsó combizmokat, a lábszárizmait, a vádlizmait, majd emeld fel a jobb lábad, egy picit tartsd meg, nyugodtan kifordulhat a csípő, a sarokkal nyújtózz a fal irányába, hozd előre egyszer a jobb könyöködhöz a térdedet, vidd fel, még egyszer hozd előre, vidd fel a lábakat, majd tedd le, ugyanezt megcsináljuk bal lábbal, emeld fel a lábad, nyugodtan fordíts ki a csípőt, legyen nyújtva a láb, hozd előre a bal könyöködhöz a bal térded, nyújts ki, hozd előre, és nyújts ki, jó ragd le, nyújtózz meg, ülőcsonttal felfelé törekedj, fejtetővel lefelé, hasad legyen megtartott, majd szépen lassan kezdj el előre sétálni a két tenyered közé, a lábujjak körülbelül a kézujjak vonalába legyenek. Így. Hajolj előre, nem baj, hogyha hajlítod a térdedet. Nyugodtan hajlíthatod, amennyire tudod. Az a lényeg, hogy a hasad és a combod összeérjen, és amennyire tudod, nyújtsd a lábat, amennyire most engedi neked a lábad, de csak addig, amíg a hasad összeér a comboddal, majd hozd egy picit előre a karokat, támaszkodj meg újbegyen, és emeld fel egy kicsit a fejed, nyújtózz meg, hajolj előre újra, fondd össze ellentétes könyökfogással, és nyugodtan ringatózz bele ebbe a mozdulatba, fejtetővel lefelé törekedj, ülőcsonttal felfelé, ringatózz, tedd le a karokat, hozd előre a kezeket és sétálj vissza lefelé néző kutyába. Tapos még egy párat, jobb láb, bal láb felváltva, és nyújtsd. Törekedj az ülőcsonttal felfelé, érezd, ahogy lazulnak a hátsó
combizmok, a hátsó izomlánc, még egyszer sétálj előre, két tenyeredhez, lógasd magad. Hajolj előre addig, ameddig csak tudsz, nyugodtan hajlítsd a lábakat, a has és a comb érjen össze, és kezd el kinyújtani a lábakat addig, amennyire most a tested engedi, amíg a has összeér a combbal. Fűzd össze megint a könyököket, ellentétes könyökfogás, és lóg, csak lóg bele, fejtetővel lefelé. Jó, tedd le a karokat, hajlítsd a térdet, emeld fel a karokat a füled mellé, és belégzéssel gyere fel, engedd le a kezeket, állj meg egy kis terpeszben, tádászanában, kis lábújpárna, nagy lábújpárna és sarokpárnán támaszkodj, billensd a csípőt, a hasadat húzd be, göldök befelé és felfelé, válladat gördíts hátra, lapockák közeledjenek, tekintet előre néz, és a karokat rézsutosan tartsd el a testettől egészen az új végekig nyújtózd meg. Ez a tádászana, ez az álló ászanák pihenő póza. Ha akarod, be is csukhatod a szemedet egy kicsit. Ha esetleg elszédültél, mert sokat voltunk fejjel lefelé, akkor ilyenkor emeld föl a kezedet, és amikor elmúlik a szédülés, akkor engedd le. Nyugtasd meg a légzésedet. Lélegezz egy pár mély jógalégzést, teljes jógalégzést. És ennyi volt a bemelegítés. Namaste, köszönöm, hogy ezt végigcsináltad velem, és kezdheted a továbbiakban a gyakorlást. Persze, hogy nem